Na, akkor folytassuk is tovább. Ugye az előző részben említettem azt, hogy az exploration mód ez van a játékban, viszont hát én kicsit úgy érzem, igazából érdemes kipróbálni, mindenki maga eldönti. Én azt mondom, hogy szerintem nehezíti, nem nehezíti a játékot, inkább csak időt húz. Mivel picit a működéssel olyan ugye, hogy nem rak highlight jelölést a mapon az adott küldetéshez. És ugye leírás szerint kell keresni, és ugye úgy működik, hogy amikor a közelébe érsz, akkor fogja highlightolni. Viszont ez nem mindig szerintem pontos, mivel az előbb is ugye az előző részben is kimentünk ide a fa mellé, ahova írta a küldetést a játék, és akkor nem adott highlightot, pedig itt voltam mellette, azt annantól viszont elkezdett keresni, elmész más irányba. Én azt mondom nektek, hogy nehézségi szintet ez nem fog befolyásolni. Valakinek élmény, én azt mondom, hogy szimplán időhúzás, és tényleg aki akarja, próbálja ki az exploration módot, én szerintem nem jó. Úgyhogy én nem fogom használni az exploration módot, mert én élvezni szeretném a játékot. Okay, olyan küldetések esetében működhet az exploration, amikor azt írja a játék: get a swamp hive nectar to make nixes for Kinglor Queen ritual, use the hunter guides and map begin search. Ugye, az azt jelenti, hunter guides-et kell használni, itt a swamp hive, és akkor itt kapunk egy leírást, hogy a legtöbb ször ebbe a mocsárba fordul elő a lovlencen, ami a Silkwoodson belül található a Kinglor Forestben. Szóval ugye ez egy biom, ami egy adott régióban van, a Kinglor Forest helységben. Szóval ezt így kell értelmezni, és ugye meg lehet pinálni. Azt írja, hogy a legjobb kvalitása az száraz idő, nappal van, bocsánat, nappal, ugye világosban, és meg lehet pinálni. De jelzi is, hogy hány dolgot, három dolgot lehet jelenleg pinálni, és akkor ezt lehet keresgélni. Na most a térkép szerint, ugye úgy kell tekinteni a térképet, hogy ez az egész az erdő, aztán azon belül Silkwoods az ugye ez a terület, és a Silkwoodson belül viszont meg kell keresnünk ezt a swampet, ezt a mocsarat, ami hát ugye még nincs felfedezve, itt van. Na most ezzel is megint az a baj, ezzel a leírása, hogy leírja azt nekünk, hogy ott van a Silkwoodsba, és akkor a mocsárba. Amíg nincs felfedezve a terület, addig nem fogod látni, hogy hol a mocsár, hanem csak annyit fogsz látni, hogy oké, itt a Silkwood, és akkor itt a Kinglor Forest, beközelítesz, és akkor ez a zóna itt, a Silkwoods, ez itt, és akkor ebben neki állsz keresgélni. Na én ezért nem tartom jó ötletnek annyira ezt az exploration, mert lehetne picit pontosabb. Mind, hogyha be lenne kapcsolva, mert ugye, hogyha be van kapcsolva, annyi, hogy akkor nem kerül, nincs oda rakva egy highlight pont. Hanem ténylegesen neked kell megtalálni. Úgyhogy azt mondom, hogy valamilyen questeknél ez jó, meg valamilyen dolognál, de én szerintem egyébként nem feltétlenül hasznos, végig lehet vinni így is a játékot, annyi, hogy szerintem jóval tovább tart. Akit nem zavar az, hogy mondjuk egy quest miatt esetleg, hogyha úgy adódik, nem talál valamit, bolyong mondjuk órákon keresztül, akkor azt mondom, hogy annak érdemes ezt az exploration módot választani és játszani benne, hogyha úgy érzi, hogy neki az ad impulzív játékélményt, hogy mindent magának kell megkeresni. Greetings. Wildlife, Erdélya. The sky people hurt him with their weapons. That mark. You are Sarantu. Is it true that you do not mind touching metal? Mi történik? We could use your help. You will need It's okay. I won't hurt you. Egy nyomkövetőt lőttek bele. Let me get that. És akkor ki lehet belőle szedni. Na, ez mondjuk tök érdekes. Ilyen volt a filmben is. Kaptunk érte a spare parts-et, és Clan Favor is járt érte, úgyhogy teljesen megérte, menjünk közbe tovább.
És hát ugye most beértünk ide, itt azért látszik, hogy ez már ilyen mocsarasabb rész. És akkor majd itt ezen a területen belül kell megtalálnunk azt, amit keresünk, viszont megint az van, hogy hopp! Thank you for these gifts. Ez nem volt sem ez full érdekes, de mindegy. A Merciful az elvileg szerintem, hogyha gyenge ponton van meglőve a cél. Talán azt mondanám. És ugye itt meg van valami támadás. Ezeket el lehet útközben intézni, mert általában szoktak lenni ládák. Ugye vannak interakciók a játékban, ami tök jó, szerintem. Talált be. Érdekesen viselkednek amúgy az NPC-k. Néha fura az ugra-bugra mozdulatsor, amit levernek. Érthetetlen amúgy. Viszont közben kellene ennünk valami kaját is. Szóval damage against wildlife, damage, less damage from wildlife, steel-t. Kell majd főzni kajákat. Lényegében egyhiteltem. Gyenge ponton, ugye azért célozgatok ennyit, mert nem akarom ezt kilövöldözni őket, hogyha egy mód van rá. Amit hiányolok picit a játékból jelenleg, az talán az, hogy ha mondjuk amíg élnek a enemik, kiszabadítom az adott vadat, akkor lényegében bónuszban nem kapom meg azt, hogy segítsenek. Nem kezd el harcolni az ellenféllel, hanem egyszerűen elszalad, ami nekem tök fura. Mert ugye így kell kiszabadítani. Ők sajnos nem segítenek úgy, hogy... Ezért kicsit azt gondolnám, hogy a fogvatartói ellen fordulnak, de... Na és ugye megérkeztünk elvileg ebbe a mocsaras részbe, vagyis hát nem sokára megérkezünk.
És akkor itt kell megszereznünk ezt a... Egyébként azért fura ez, mert ugye a quest felvétele után kell felvennünk egy ilyet. Ilyen hive-ot. Csak azért érdekes, mert van már nálam megfelelő kvalitású ilyen hive. De hát ugye hiába van nálam ilyen. Oké, elvileg ez a... Ez a keresési zóna. Csak ugye itt most jön az, hogy nem hiszem, hogy így... Bármit tudok csinálni, amíg ugye ez a pollution van. De egyébként ott van, amit keresünk. It's ez stopping az. Me from getting the nectar I need? Let me see. Yep, there's a facility near here. Ez lesz az, csak ugye ez pollutedes. That'll stop the pollution and the forest should clear up. Sid will help you do it quietly. Okay, I'll go check it out. Dropping the coordinates now. Remember that place will be heavily guarded, so prepare before you go. Okay, ugye erre meg az a metódus. Hogy a gas harvester ki kell kapcsolni, mert addig itt nem javul a környezet, szóval a lényeg az, hogy ilyenkor a füstöt kell keresni. Hogyha azt mondom, ezt még például le lehet követni egész könnyen, mert akkor is így az ember exploration-ben játszik, mert ugye itt valami füstfelhő fog látszódni, plusz lehet követni ezeket a hangokat. Ott döngölik a falat, ugye a földet. Az előbb egyébként lehetett is hallani, meg látni. Valahol erre volt. Defeat gas harvester in the silk woods to clear the pollution. Ugye a silk woodsba kell. Ott van, ott a füst, látjátok? Stick igazából ugyanaz a stick van egyébként emberi tárolókban is, mint amit tudunk szedni ezekből a mozoltosokból, amiből a nyilvessző készül. Három percig meg rajtam van a steel buff, azt ki kéne használni. Oké, és akkor először defeateljük ezt a részt, feljelölünk mindenkit. Aztán mehet balhé. Van-e bőven, szóval itt azért nem lehet kapkodni. Szerintem csináljuk szépen türelmesen. Oké, megpróbálom azt csinálni. Így itt vannak turetek, el kéne őket foglalni. Gyenge pontja látszik, mert ahol a lőszer van benne, ott lehet ugye gyenge ponton ezeket semlegesíteni, viszont. Hogyha meghekkeljük ezzel a géppel, amink van, akkor az erősítés is leledik a tornyok, szerintem. És ott tudunk bemenni ezen a részen, úgyhogy mindenképpen itt kell kezdenünk a semlegesítést. Ezen a szakaszon. Persze, természetesen. Se lepődtem ezen, hogy... Diadó lesz. Oké, mégse lesz.
Van ez a heavy bow, ami marha jó, csak... Pontosan kéne lőni vele. Eddig szerintem egész jó. Na, lehet itt szépen haladni. Kéne bejönni, hogy ne vegyenek ugye észre. Körbe kéne menni a falon. Ebben nincs baj. Na nézzük csak. Ezt a részt gyorsan fel kellene törnünk valahogy. Na csak ez zárva van, úgyhogy ezt nem tudjuk feltörni. Itt mi van? Store hack? Execute hack. Így most leállítottuk. Na, nézzük csak. Storehack az mit csinál? Elvileg az átállítja mi felünkre az ágyút. De lehet, hogy execute-olni kéne inkább. Jó, az a ketyere egyébként, mert ezzel elég durván szét lehet csapni az egész védelmet.
went out on patrol. Don't let me go to bed. Always be sure you have someone watching your back. Some of these might be killed. Oké, és akkor itt is ugyanaz a helyzet, gyorsan. Szerintem execute-oljuk ezt is. Oké, van még itt ágyú, úgyhogy azt meg kikapcsoljuk. Legalább ez is igazából ad nekünk szerintem plusz XP-t. És execute. Úgy le van kapcsolva az összes gép. Elvileg minden leveget kikapcsoltam, és akkor most már csak annyi a dolgom. Itt, ha jól láttam, volt még egy ember, talán. Mert amúgy már csak izék lesznek. Ha itt még van löveg. Még akkor nem végeztünk. Na, ez a része viszont tök jó. Amúgy is a többi se rossz, csak a settenkedés, mikor, hogyha lebuksz, akkor onnantól kezdve már kicsit furán működik. Ja, ezt csak lelassít, értem. De amúgy az ennyi. Egyébként elég ötletes megoldás van ennek a... Oké. Nézzük, hol van a... Pont mehet. Körbe kell menni természetesen. Execute hack. Oké, meg vagyunk. Na most vagyunk meg elvileg. Ez mi az, ez? Rocket launcher. Mert úgyse fogunk használni. Oké, most semlegesítve van minden egyes ágyú, meg rakéta, meg minden. Most jöhet az a része. Ez ugye egy üres járgány elvileg. Egy. Menjünk sorba. Jogi. Már ment volna bele a páncélba az úrfi. Ezeket meg pilótafülkén is ki lehet lőni, mert ugye nincs burok rajta. Viszont továbbra is azt mondom, ha tudjuk, akkor... Lőjük el rendesen. Úgy. Nyilván ez rohadt pontosan kéne lőni.
Oké. A picsába, ezt el lett baszva. Ez el lett baszva. Jó van, hát ez fasz. Innentől kezdve ez már káosz. Egyszer mellé rossz itt találtat, azt harangoztak lényegében. Úgyhogy az így ennyi. Össze-vissza ugrálnak. Nézd meg. Oké, ez megvan. A szép előkészített tervet elbasztuk. Baj. Oké. Nem jó. Azt hittem, hogy elájul, hogy bekábul, de nem. Cseszik rá. Oké, őt elvileg elég, hogyha ülként meglőjük. Aha, hogyha nem tűnt volna el, hol van. Akkor még egy van. Az baj. Oké, pilótát kiszedtük. Na, jó, elvileg meg vagyunk. Most már csak a kapcsolókat kell csesztetni, és akkor minden jó. Ha minden igaz. Maga a harcrendszer egyébként nem rossz abszolút szerintem. De ezt például meg lehetett volna full steel-be is csinálni, mert hogy abszolút nem harcolunk, ahogy kinéz. Pontosan ugye amiatt mondom. Mert hogy... hol a kapcsolója ennek lent? Itt van lent. Mert itt ugye a kapcsolókat kell csak forgatni. De hát akkor hol lenne az élvezet?
És evakuálnak, mert ugye meg lehetett volna, hogy besettenkedek, elfordítok minden kapcsolat, megöljük a közvetlen őröket, és akkor úgyis kész, mert evakuálnak. De nem muszáj itt megölni semmit, én igazából talán a skill pontokért csinálom, meg már fun. De aki mondjuk nem akar ennyi időt köcsölni ezzel, az meg tudja egy is csinálni lopakodva, hogy karokat elforgatja, az kész. Oké, és itt meg fel tudjuk venni a dolgokat. Hey Priya, I found something here. It looks like a list of names. RDA names. Maybe where they're stationed. Oh, like a duty roster, I guess. Well, are you clever? Taking names and kicking ass. A kapunk egy csomó olyan. Hang on a sec. You want what? Okay, Sotlik is interested in these. Like, super interested. Can you show him next time you're at HQ? Kapunk itt egy csomó cuccot, kérdés, hogy ja, itt van, látom. Nem jó. Oké. És már is kaptunk egy csomó új vadbarom fegyvert. Hozzá egy 70-est kaptunk, hozzá valami mazult is. Árakat. Azok. Na kérem, miket kaptunk még? Wildlife, Big Spot, energia. Marad ez a Big Spot, ez tökéletesen működött idáig. És akkor ide egy, kaptunk egy módosítót. Big Spot, na hát tökéletes srácok. Kezdjük. Kaptunk hozzá Big Spot-os damage-et, én ugye úgyis azt használok. És hát ugye így most már megnyíltak különböző dolgok itt. Mert meg azt hiszem idővel a természet visszaveszi a dolgait. De igaz? Azt benéztem, mindegy. Ezt akartam megenni. Tracking Shadows. Hát folyamatosan vannak ilyen aktuális event harcok, úgyhogy igazából azt is eldönteni, hogy aki akarja csinálgatja, de ugye ez unlimited, ez folyamatosan van. De ezt most kihagyom, mert az előbb ezt megcsináltuk. Viszont ami érdekes, lehet ugye itt a jelöléseknél megnézni a dolgokat. Például itt bekerült egy Bellspring, ugye ez egy permanens hiltadó növény elvileg. Vannak azért érdekes dolgok ebbe a játékba. Ebből is azt mondom, hogy egyébként a mellékküldiket addig a pontig hagyni kell, hiába van szintbe, meg hiába overleveleljük magunkat. Meg kell szerezni fősztoriból a repülős mountot. Mert azt, hogyha meg lesz, onnantól kezdve sokkal könnyebb lesz a játékos élete, szerintem. Érdemes, én azt mondom továbbra is. És akkor most már mocsárból szerezhetjük ezeket a kaptárakat, mert most már lement ez a pollution róla. És akkor... Got it!
Azt nem tudom, hogy ezen most mi nem volt Mars Full egyébként. Mars Full. Hadd nézzem. Na, D.S. Pristine. Ez már jó volt. Érdekes. Na. Vissza is tudunk menni a küldetésünkkel, ugye? De kell jönni. Azért jó, mert ott egy ilyen növényt fel tudunk szedni majd. Most nekem az a tervem, hogy elsődleges megszerezzük main questből a mountot. Azt utána abszolút nekiállok majd ezeknek a mellékküldetéseknek, és akkor csak azt fogom egy darabig csinálgatni. Aztán a főküldetést azt majd úgy hagyom, amikor megclear-eltem a küldetésnek a további részét. Akarok kraftolni egy erősebb íjat. Priya, the weird thing. What did you say? Nothing. It's kind of froze. Smile. Anyway. Wait one sec. Oh no. Az baj. Várjunk, nem kéne lenni növénynek valahol amúgy? Dehogy nem, ott van. Hogyha nem jelöl rá a sense-et, nem értem. Permanens HP increase-dés, mint mondtam, ki is zöldíti utána elvileg. Zöld pöttye, hogy ezt itt megszereztük. Maga a térkép használt jelölés az egész jó játékban, én azt mondom. Ja igen, mert most ugye ezért ezt kikapcsoltam szerintem, ha minden igaz. Show Collected, úgy-úgy ott van. El lehet rejteni a már begyűjtött dolgokat, hogy ne rakja később. Most még annyira nem fontos, okay. De később gondolom fel lesz elég jó térkép. Na és itt is van valami, ezt is megszerzem hama. Is van. Permanens HP increase, ez is jó. És akkor oda kell mennünk. Let's hope this works. Hope is the only thing we have left, my auntie. Did you bring the nectar? Ewa has brought us calm. There will not be calm if Katna discovers our plan. Is it going to hurt? No! No. Ewa, we enter your welcoming arms, at one with all things connected through you. Ah. Guide this traveler, bring them to the heart of the nest. Na kérem. Oh, the queen. Not home tree. Shocking lore control. Igazából nem kell annyira, mert she's trying to show me something. Bonyolult annyira szerintem.
wants to gather the Kimor. They are hungry. The queen guides them to flowers. To feed. Wait. On the horizon. She sees an RDA facility. But the gyár hátuléken. But doesn't know what it is. The queen wants to find more flowers for the king lord to feed. The energy pulses disturb her. She feels it. The swarm is agitated. It's confusing. So she keeps flying. Something. An energy wave. It feels harsh. The queen, she needs to find the other king or protect them. A wave of energy. It's closing the flowers that they feed on. The king are hungry. This chest. The balloons. The pulse is coming from the balloons. It pushes the king or back. Discomfort and confusion. She doesn't know how to get them away. The queen sees the shadow above, threatening the swarm. She's showing me that there are more balloons. That RDA facility, it sending a signal to the balloons. The king will grow weak. The queen must hurry, find a safe place before the swarm dies. Flying so far, away from the balloons. The swarm is weak. Where is she leading them? Oké, csinálják ezzel ezekkel a balonokkal ezt az elektromágneses impulzust, amivel ugye Kinglor erdőnek a szívét valahogy így gyengítik, vagy nem is tudom, és ugye jelet azt abból a nagy gyáregységből kapja. Gyanítom, hogy majd az endgame fel oda kell betörni. I think they're okay. Eat this. You have been on a long journey. What did the King Lord Queen show you? I saw the Sky People's facility looming over the forest. It's sending out a signal to the devices in the sky. Így van. That signal closes the flowers, stopping the King Lord from feeding. This forced them to the shelter of Home Tree. But the devices can only be reached by air. I'll shoot the floating devices down, every last one. That won't be enough. The signal is coming from a Sky People base at the Stone Pillars. But I think I know how we can disable the sensors on the floating devices. Ugye nem elég hiába lövik le ezeket a balonokat, mert a jel akkor is tovább jön, és nem tudja, hogy kell kikapcsolni. Only Katnad can grant. And he will not. The King Lord has shown the Sky People to be the source of their troubles. He has to listen this time. I'll gather the hunters. Their bows will be ready to help save the King Lord. Nafika will meet you at the base of the Rukri. It is time for you to soar, Mayaundu.
I will bring Itu. It will comfort him to see you make the bond. We'll meet at a high place near the Rokri. Let our arrows fly true when we descend on the Sky People. What if I don't make a bond? You shall still have honor, my aunt. És most jön az, hogy ugye ez... songs of how we tossed you from the Rokri. Hát nem is tanulnunk, de repülni kell egy ikránt. És most köteléket kell teremteni egy ikránnal akkor. Ja, ez lesz a következő küldetés, ezt mondtam, hogy connect to Eva, the Tree of Voice. Csináljuk meg a kapcsolódást. Na, nézzük először is, hogy miket kaptam. Range Resistance, viszont jó nagy HP-t kapunk. Úgyhogy ezt be is rakom. Egyértelmű. Mást úgy nem kaptam, ha jól látom. Van helyem, bár nem sokáig. Kaptunk élelmet, az tök jó. Cooking ingrediencek. Felszerelések. Itt tökéletes. És 5 skill pont. Na, erre vártam, úgyhogy most már ki tudjuk rakni a Big Spot-os cuccot, méghozzá kell ez. Ugye kelleni fog majd még ez is, az a Stealth Kill-es dolog. Tehát most 2 pontom maradt, most vagy ide teszek még egyet, és akkor lesz meg lesz a dupla weak spot damage-em. Sőt, lehet az is lesz. Jó. És akkor most mennünk el. Itt vagyunk, elvileg megvan minden. Gate of Light, Fast Travel, ide vissza lehet bármikor jönni, ugye ez Fast Travel Point elvileg. Meg a totem az viszont majd meg lehet csinálni, és ugye ez az, amit előbb felszabadítottunk, itt viszont most azóta, hogy eljöttünk, megjelent 2 ilyen növény. Úgyhogy lehet, hogy elsőnek oda kéne menni. Úgyis arra megyünk. Silk. There is always. Na, kapunk valamit. I have been waiting to meet Isarintu to tell them. I know where to find one of your totems. Na. Megjött nekünk egy totemet, köszi. Should be enough. Shellfruit next. Ez, hogyha este szednem, jobb lenne a kvalitás. Ó, viszont szuper jó, az nem rossz. Should be enough. Shellfruit next. Bombát ezt összedem, mert ez főzéshez marha jó lesz a hússal együtt. Nincs több helyem. Jó, akkor most van az, hogy csinálunk helyet. Megeszek egy ilyet.
hogy látom még egyet. Should be enough. Shellfruit next. Jó, egyet. Biztos, hogy elég lesz ennyi. Na nézzük csak. Gyorsan teszünk egy kitérőt oda a bázishoz, amit ugye megállítottunk. És akkor behúzom azt a két növényt, ami ott hát kinőtt. Ja. És már kapjuk is a jelzést rá, hogy itt a környéken van. Ez miatt megéri egyébként többször így visszatérni. Remek. Egyszer. Ugye itt is van a bázison belül még egy. Ó, baszki. Keresnek ezek itt. Erre nem számítottam egyébként, megmondom őszintén, hogy belefutok pár ilyen jó képességűbe. Ez érdekes volt. Na nézzük, valahol itt lesz a, amit keresek. Úgy. Ott van. Jaj, engedj ki. És akkor most már így mehetünk tovább innen. És akkor most mehetünk be. Kikopog. What are you doing? It's knock knock. You know, you just say who's there, all right? Like someone's knocking on a door. Okay, knock knock. Who's there? I know it's you though. No, just okay. Just play along. Knock. Who's there? Water. Now you say water who? Water who? Water. You doing telling jokes? So you have more important things to do? Oh. Ez nagyon fárasztó volt. I'm still here. It's great, Priya. Definitely the best knock-knock joke I've ever heard. %100 healed bónusz. Hát a 8% weak spot damage-ot egyelőre nem cseréljem, igaz, superior. Tehát nevezhetjük epicnek, mert ugye azt nem jött el máshol epic, viszont itt superiornak van feljelölve, ami egyébként kék a legtöbb RPG-be. Itt is jelez valami növény nekünk. Nem? Várjunk, de! Hozzá ide. Ezt valahol lefele jelzi. Sem értem. A túloldalra. És ez szerintem egy skill növény lesz.
Uha. Mindig lefele? Aha, meg mindig lefele jelzi. Egy barlang. Úgy. Jó, pontosan ugye. Pontosan úgy ez a sense. Eléggé. Hát ez? Van valami moha. Oké, bal fel kell húzni. Esős időben, ez mondjuk vicces. És igen, ez egy skill pontot adott nekünk. És itt van. Ez mik ezek a helyek? Nem jó. Egyeb békén. Olyan, hogy engem meg akarsz számadni, de amikor kimentelek te nyavajás, akkor nem segítesz. Tök érdekes. Én egyébként azt mondom, hogy az AI-n ilyen szempontból javíthatnának, hogy amikor kimentesz egy ilyen állatot a ketrecből, akkor támadja meg a még élő ellenfeleket. De pont ezért egyébként úgy csinálom, így már, hogy először megölök mindenkit, és utána szabadítom ki, mert amúgy csak megölik lehet, nem tudom. Na és akkor itt is kell, hogy legyen egy növény valahol, ott van. HP permanently increase. Nagyszerű. Na ez itt csak pass time, oké, időt kell itt eltölteni. Let us not stand around waiting to be caught out. Through here? Is it safe? I am not sending you to your doom. Go on. Trust me, my young two. That's what you said about the King Wars thing. Yeah. I used this with Zomi. May you find a bond as strong as ours. Oh, and Mayautu. Our hunters always say, do not look down. I suggest you heed their wisdom. Na, el kell bemennünk elvileg. Megkaptuk ugye azt a lasszót, ami a filmben volt, amivel a ikramnak a száját.